Üdvözlöm Önöket! Apáti Bence vagyok. Ez a Főhős, a Hír TV Sztár magazinja. Tematikus adásainkat mi mással folytatnánk, mint a kiszivárgott beszédekkel. Igen, jól sejtik, az összödi beszéd is benne lesz a csomagban. Itt lesz velünk Hollik István kommunikációs igazgató, aki felidézi középiskolai élményeit és beszél arról is, hogyan került közel a politikához. Mutatjuk majd ezt. Hogyha zsidóznak, akkor én zsidó vagyok, ha cigányoznak, akkor cigány vagyok. Ezt az önök pártja nem tette meg sohasem. Hollik Istvánnal erről is beszélünk. Föltűnt az osztályfőnökünknek, hogy öt gyerek, akik így általában együtt szoktak mozogni, az hiányzik. Hogy jöttek rá, hogy mi éppen a strandra lógtunk ki, ezt nem tudom, de édesanyám megjelent a strandon. És a játék sem marad el. Örülni kéne, hogy van luka fenekükön. Szolárdomok. Így van. Igen. Az összödi beszéd. Az adócsökkentések kormányának ígérete helyett akkora adócsomagot kapott a nyakába az ország, ami bokros batyú volt a köbön. A hazai munkaadók, munkavállalók, nagyvállalkozók is fellázadtak, akiket Fletó elküldött a sunyiba. De a diákok és a nyugdíjasok sem maradtak ki a szórásból. Mindenkinek fájt, az MSZP népszerűsége pedig csökkent. Majd jött az összödi beszéd. Ebben a kiváló hangulatban készült az ország az őszi választásokra. Ám 2006. szeptember 17-én robbant a nagy Gyurcsány lufi. Elsőként a Kossuth Rádió hozta nyilvánosságra az őszödi beszéd egy részletét, amit Gyurcsány még május 26-án mondott el az MSZP kihelyezett frakcióülésén. Nincsen sok választás. Azért nincsen, mert elkurtuk. Nem kicsit, nagyon. Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, mint amit mi csináltunk. Meg lehet magyarázni. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó másfél-két évet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Annyival vagyunk túl az ország lehetőségein, hogy mi azt nem tudtuk korábban elképzelni, hogy ezt a Magyar Szocialista Párt és a liberálisok közös kormányzása valaha is megteszi. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. Semmit. Nem tudtok mondani olyan jelentős kormányzati intézkedést, amire büszkék lehetünk azon túl, hogy a szarból visszahoztuk a kormányzást a végére. Semmit. Ha el kell számolni az országnak, hogy mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? Hogy kiszivárogtatta ki az összödi beszédet, sosem derült ki. Sokak szerint maga Gyurcsány. Gyurcsány szerint viszont a pártbéli ellenfelei. A miniszterelnök éppen vidéken kampányolt, nagyon is nyugodtan fogadta a kikerült hangfelvételt. Hazugságbeszédét igazságbeszédként apostrofálta, és eszeágában sem volt távozni a közéletből. Aki eddig pedzegette politikai ellenfelei közül az ön lemondását, vagy annak lehetőségét, azoknak most itt kijelentheti, hogy nem fog lemondani? Határozottan. Miközben végig rócsúzta a televíziókat, a Kossuth téren már tüntetők gyülekeztek. Megszorítások és átverés. Ez mind az utcára vitte a tömeget. A demonstráció békés volt, a rendőrség azt nem oszlatta fel, mert kampányidőszakban nem kötelező bejelenteni az utcai megmozdulásokat. Így reagált az URFK. Gyurcsányt hidegen hagyta a tüntetés, a beszédében is elmondta, hogy lesznek tüntetések, de majd megunják és hazamennek. Fletó inkább elrohant Szocsiba, hogy Vlagyimir Putyinnal tárgyaljon. Az MSZP kiállt a miniszterelnöke mellett. Szeptember 18-án hétfőn már nem csak a fővárosban, hanem több vidéki nagyvárosban is a kormány távozását követelték. Budapesten 10 000-es tömeg gyülekezett a Kossuth téren, amikor Torockai László, a 64 Vármegye Ifjúsági Mozgalom akkori elnöke néhány társával átment a Szabadság térre, ahol azt követelték, hogy az MTV-ben olvassák fel petíciójukat. Megkérem Önöket, hogy fáradjanak ki, azonnal fogunk szólni. Mivel a tévé vezetése nem teljesítette a kérést, ezért áthívták az embereket a Kossuth térről. Több ezren követték Torockait. Menjünk be! Menjünk be! Mondanom a kedves részeket!
tömeg megrohamozta a székházat, és több órás közelharcot vívott a kivezényelt rendőrökkel. Gyurcsány Ferencet aznap éjjel a TV2-nek sikerült utolérnie, ahol elismerte, hogy folyamatosan egyeztetett a rendőrséggel. Minden rendelkezésre álló eszközzel, a törvényes keretek között, a leghatározottabban és ebben külön és kifejezetten, mondjuk úgy, hogy utasítást adtam, hogy a televíziót meg kell védeni. Másnap Gyurcsány Ferenc a harmadik magyar köztársaság legsötétebb éjszakájának nevezte az MTV ostromát. Érdemi magyarázat azóta sincs arra, miért hagyták magukra az épületbe vezényelt egyenruhásokat és a köztévé dolgozóit a székház védelmét irányító rendőri vezetők. A teljes létszámot kivonom az épületből, mert meg fogunk fulladni a füstben. Nem fogunk megdögleni ebben az épületben. Nyugtáztam, annyi az utasítás, Laci, maradjatok még. Nem tudok mit tenni. Jöjjön be, aki ezt az utasítást kiadta, s dögöljön meg az itt a szénmonoxidban. Megtagadom a parancsot, ha hadbíróság elé állít, akkor is. Kiviszem az összes emberem innen. Benzinnel ránk gyújtottak mindent. A székházat belülről védő parancsnok a későbbi kiszivárogtatott rádióforgalmazás szerint katonai bűncselekmény árán is hajlandó lett volna embereit menteni. Máig nem tudni, ki tiltotta ezt meg neki. A rádióforgalmazás szövegében a parancsnokok rendőrségi kóddal szerepelnek, személyük nem azonosítható. Az ostromban több mint 200 rendőr sérült meg. A rendőrségnél elmaradt a felelősségre vonás. A belső vizsgálat mindössze annyit állapított meg, a rendőrök között fejetlenség volt. Sokaknak hiányos volt a felszerelése, az ostromra pedig a BRFK nem készült fel. A jelentés a hibák sorozatáért az akkori budapesti rendőrkapitány tette felelőssé, de a rendészeti miniszter nem javasolta Gergényi Péter menesztését a miniszterelnöknek. Politikai felelőse sem volt az MTV ostromának. A rendészeti miniszter, az alkotmányjogász Petrétei József ugyan felajánlotta lemondását, de Gyurcsány Ferenc nem fogadta el. Az öt parlamenti párt közös nyilatkozatban ítélte el az erőszakot. Sólyom László köztársasági elnök pedig köztörvényes bűncselekménynek minősítette az MTV ostromát. A tüntetés nem hagyott talább. Másnapra a rendőrség körbe kordonozta a parlamentet, a Magyar Rádió és az MSZP székházát. Az összecsapás ekkor sem maradt el, bár igyekeztek szétválasztani a tömeget. A rendőrök ekkor már keményebben léptek fel. Igaz, a tüntetők is gyújtogattak, dobáltak. Közben a Fidesz nagygyűlés tervezett a hétvégére, de olyan információkat kaptak, hogy robbantásos merénylettel fenyegetik a rendezvényt, ezért lemondták azt. A magyar állam, annak felelősnek mondott vezetői eleddig nem tudták garantálni az állampolgárok békés gyülekezési jogát, és Kerek Perec felmondták a Fidesz-szel való együttműködést a tekintetben, hogy szeptember 23-án egy gyülekezési jog szabad gyakorlását a Fidesz által egy ülésre meghívott emberek számára biztosítsák. Még ezen a napon bombariadó volt a Hír TV-ben és az MTV-ben. Szeptember 20-án este is nagy tömeg gyűlt össze az utcákon, a rendőrök ekkor soha nem látott erődemonstrációt tartottak. Annak ellenére, hogy a tüntetők nem rohamoztak épületeket és nem gyújtogattak, az egyenruhások mégis brutális hajtóvadászatba kezdtek. Minden indok nélkül ütötték az embereket, és állították elő a kormány ellenes tüntetőket. Másnap megbeszélésre hívta Fletó az öt parlamenti pártot, de sem a Fidesz, sem a KDNP nem ment el. Gyurcsány Ferenc nem a megoldás része ebben a helyzetben, hanem Gyurcsány Ferenc maga a probléma. Ezért a jelenlegi helyzet megoldásáról, mert hogy valószínűleg erről szólna az egyeztetés,
Gyurcsány Ferenccel, magával a problémával egyeztetni teljesen felesleges, és semmilyen pozitív eredményre nem tud vezetni. Feri nem akarta bocsánatot kérni, se lemondani. Nem értette, vagy nem akarta érteni, miről szól a népharag. Csak a stílust emlegette, a lényeget szokása szerint elsúnyogta. Tudom, hogy a stílus és a nyelv sokakban megütközést váltott ki. Ezt akkor is sajnálom, hogyha bizonyos értelemben természetes, hogy az adott helyzetben elhangzó drámai monológ lényegéből fakadóan szenvedélyes, egyoldalú és helyenként túlzó jelzőket használ. Mert nem egyszerűen beszéd, hanem a küzdelem eszköze volt. A küzdelemé, hogy rávegyen sokakat, hogy jussanak el ugyanarra a belátásra, amelyre eljutottam én meg a alakuló kormány. Gyurcsány bizalmi szavazást kért maga ellen a parlamentben, amelyet sajátjai megszavaztak, így maradt a pozíciójában. A Fidesz ettől kezdve minden napra demonstrációt hirdetett, majd bojkottálta a Nap TV napkelte műsorát. És eljött október 23-a, az 1956-os forradalom 50. évfordulója. A rendőrség műveleti területté nyilvánította a Kossuth teret, hajnalban az ott tartózkodó demonstrálókat kiszorították. Napközben sem állt le a kiszorítósdi. A parlament környékén rátámadtak nőkre és idősekre is. Tévéstábokat nem engedtek a közelbe. Az összecsapás folytatódott, a tüntetők kordonokat bontottak le, a Balcsi-Zsilinszky útnál pedig egy buszt fordítottak keresztbe, de nem tettek benne kárt. A rendőrök ekkor már aránytalanul durván léptek fel, azonosítani sem lehetett őket, ugyanis jelzéseiket levették magukról. Könygázgránáttal és gumilövedékkel, viperával, gumibottal próbálták feloszlatni a tömeget, de bevetették a vízágyút is, amelyet kék festékkel is feltöltöttek, hogy könnyebb legyen azonosítani a tüntetőket, akiket az Asztúria irányába szorítottak, ahol már tartott a Fidesz megemlékezése. A tüntetőket, ahogy az a Nagy Gergényi féle könyvben meg van írva, rátolták a Fidesz megemlékezéséről hazatartó tömegre. A rendőrök szétválasztották a tömeget, de az aljasság folytatódott. Sérültek és kilőtt szemű, maga tehetetlen emberek feküdtek az utcán. Mentőt hívjatok ide! Mentő! Ott egy mentő, vigyük el odáig! Mentőnek szóljatok már, bazdmeg! Az egyenruhások olyan brutálisan léptek fel, hogy erre a rendszerváltás előtt sem volt példa. A Gyurcsány ellenes tüntetések nem fulladtak ki 2007-ben sem. Az országban bárhol járt, mindenhol demonstrálókkal találkozott. Hiába akarta jó miniszterelnök képében tetszelegni, az imidzsépítést beszólásai nem nagyon tették sikeressé. Menni kell, dolgozni kell, tudja, nekem is dolgozni kell. Gyurcsánynak semmi sem volt elég. Pártelnök akart lenni. Amit képviselek, és amilyen vagyok, az jó ennek az országnak. Azt kérem tőletek, hogy a személyemről szóló szavazást, ami a pártelnökségről szól, azt egyben tekintsük a politikánkról szóló bizalmi szavazásnak, de úgy, hogy csak akkor kívánok a párt elnöke lenni, és csak akkor kívánok ezt követően miniszterelnök maradni, hogyha legalább 75%-a a kongresszusnak rám szavaz. El kell, hogy döntsétek. Van-e bennetek elegendő erő? Van-e elég elszántság? Vagy alapszabályi vita, meg nem tudom milyen taktikai viták alapja úgy gondoljátok, hogy meg kell mutatni az új elnöknek, hogy ki az erős. Feri egyre inkább felpörgött, és a Fideszt antiszemitázta a parlamentben. Az önök pártja soha egyetlen egy alkalommal nem mondja azt a nyilvánvalóan helyenként nem is burkoltan zsidózó szélsőségnek,
hogy önök támogatása nekünk nem kell, mert ha csak ilyen támogatással lehet többségbe kerülni, akkor inkább kisebbségben akarok maradni, mert hogyha zsidóznak, akkor én zsidó vagyok, ha cigányoznak, akkor cigány vagyok. Ezt az önök pártja nem tette meg sohasem. A nagy fasisztázás közben jöttek egyéb események. Májusban Petrétei József rendészeti miniszter és a rendőrségi vezérkar is távozott a Zsanett ügy miatt. A fiatal lány azt állította, több szolgálatban lévő rendőr megerőszakolta egy igazoltatás során. Ócska nagykamu és titkos szolgálati akció volt mindez a 2006-os terrorban megégett rendőri vezetők félreállítására. Lampert és a területfejlesztési törvény. Miután az összödi beszéd és a megszorítások miatt elvesztette a 2006-os őszi önkormányzati választásokat az MSZP, gyorsan tartottak egy választmányi ülést, ahol Lampert Mónika szólta el magát, miközben nyugtatgatta pártársait. Nem számított hosszú vitára a szocialista frakció vezetés. A rendkívüli zárt ülés 11:30-kor kezdődött, egy órára pedig már sajtótájékoztatót hirdettek. A tanácskozás azonban 5 órásra nyúlt, és a kiszivárgott hírek szerint időnként ordibálásig fajult. De nem csak ez szivárgott ki. Lampert Mónika száját is elhagyták szenzációs mondatok. Közölte a választmányi tagokkal, nem a Fidesz fogja osztani a pénzeket, és betonbiztos mindenkinek a helye a területfejlesztési tanácsban. Napirenden van a területfejlesztési törvény módosítása. Higgyétek el, hogy tudjuk a dolgunkat. Én olyan javaslatot fogok a frakciókkal való egyeztetés után a kormány elé terjeszteni, ami a kormánypárti politikusoknak és a szocialista politikusoknak erős lehetőséget és mandátumot ad a regionális területfejlesztési tanácsban. Bízzatok bennem, igen, nyugodtan megtapsolhatod, jól köszönöm. Bízzatok bennem, tisztességes javaslatot teszünk le az asztalra, és fogunk erről egyeztetni frakciókeretben is, ha kell választmánykeretben is, Gábor, felajánlom, hogy a választmánykeretben is tudunk erről egyeztetni, és olyan módosítás lesz, ami áthúzza azt az újságokban, címlapon megjelent állítást, hogy majd innentől, meg a hírtévében, meg nem tudom hol kampányolnak ez, hogy innentől megnézhetjük magunkat, mert a Fidesz fogja osztani a pénzt. Legközelebb innen folytatjuk, még sok érdekességet idézünk fel önöknek. Most tartunk egy rövid szünetet, és ezzel jövünk vissza. Egy dologban voltam biztos, hogy tennünk kell azért, hogy az a kormányzás, ami 98 és 2002 között volt, amit akkor megéltünk, tényleg azt a büszkeséget, amit minden magyar akkor megélt, hogy végre fölemelhetjük a fejünket, és nem kell szégyelleni azt, hogy szégyellünk azt, hogy magyarok vagyunk. Na, hogy én ezt még egyszer meg szeretném élni, hogy büszke lehessek a saját hazámra. Már itt is vagyunk. Vendégünk Hollik István, a Fidesz-KDNP kommunikációs igazgatója, akivel középiskolás csíntevések mellett arról is beszélgetünk, hogy 2002 volt számára az az év, amikor úgy érezte, tennie kell valamit, és belépett a politika világába. Nagymaroson kezdtem meg már az OVIT. Éppen, ha jól emlékszem, pont 86-ban, ugye 82-ben születtem, 86-ban volt az óriási nagy havazás. Így van. És az az első emlékem, hogy vitt az édesanyám óvodába, és hogy... Megpróbálta a nagy havazás ellenére bevinni? Be is mentünk. Édesanyám ott házi orvos volt, és akkor mellettünk ő dolgozott, mint házi orvos, úgyhogy ezért mentem oviba. És arra emlékszem, hogy úgy mentünk be, hogy én csak arra emlékszem, hogy hófalak voltak, mert hogy magasabb volt akkor a hó, mint én 4 éves koromban. Tehát konkrétan úgy mentünk el az óvig, hogy én fogalmam sem volt, hogy hol voltam. No, hogy ez élesen megmaradt bennem, de nagyjából ez van meg 4 éves kor. Jártam még Budapesten is oviba egy évet, de arra nem emlékszem. Mi volt óvodában jele? Csiga. Csiga volt. Csiga. Ezt, ezt akkor fedeztem föl, amikor akkor kellett felidéznem ezt az emléket, amikor a gyerekeim megszülettek, elkezdtek óviba járni, és akkor kérdezgették,
úgyhogy előadtam a régi fotókat. Az nem volt meg emlékben, nem utána kellett olvasni. Igen, a szaklexikonba, ami az édesanyámnak az ilyen fotóalbuma, ott szépen visszakerestük, és akkor megnéztük, hogy csiga voltam. És akkor jött az általános iskola, az is Nagymarosan, ugye? Igen, abszolút. Milyen volt az osztályközösség? Milyen volt például Holnok István gyerekként? Jó volt, rossz volt? Csibészkedett, vagy pedig emiatt? Hát nem, én alapvetően jó gyerek voltam, szerintem nem volt velem semmi baj. És úgy rádöbbentem, hogy megy nekem az iskola tanulás nélkül is. Ajaj. Úgyhogy, és ez tényleg így volt, ezért én nagyjából csak a sport az kötötte le, meg a barátok. Milyen sportot művelt Holnik István? Hát igazából mit nem. Én nagyon szerettem mozogni. Ez hiányzik egyébként leginkább a mai életemből, tehát hogy ha egy héten egyszer vagy kétszer eljutok edzésre, akkor már nagyon örülök neki. Milyen edzésre, bocsánat, ezt konkretizáljuk. Hát focizom is barátokkal, amikor nincs Covid, mert most mióta Covid van, azóta az a bajnokság szünetel, ahol játszunk. Meg hát egyébként elmegyek edzőterembe, és akkor ott kondizom, igen. Na de hát akkor viszont meg naponta 3-4 órát, ezért én nagyon hálás vagyok a szüleimnek, több szempontból is, hogy Nagymaros lett az otthonunk, mert hát egyrészt én bizonyosan annak köszönhetően lettem azzá, aki vagyok, amit ott Nagymaroson megtapasztaltam. De bocsánat, akkor térjünk vissza, tehát hány éves volt, amikor mondjuk a Dunába egyedül bemeltett, és engedték, hogy a szülők, hogy... Hát szerintem ilyen 6-7 évesen én már persze dunáztam. Azt a mindenit. Térjünk egy picit rá a középiskolai évekre. Mi mindig Nagymarosnál járunk, meg szoktuk kérdezni, mert a nézőinket érdekli, aztán vagy válaszol rá, vagy nem, hogy milyenek voltak az osztálykirándulások, voltak esetleg valami már a csibészségbe hajló fegyelmivel, vagy igazgatói intővel, vagy osztályfőnök intővel fenyegető megmozdulásai az osztályban. Olyan az általános iskolában nem volt a gimnázium. Ott voltak. Általános iskolában én nagyon szerettem osztálykirándulásra, hegyekbe jártunk, ott Nagymaros fölött vannak jó kis helyek, oda jártunk osztálykirándulásra, én azokat nagyon élveztem. Egyébként a természet közeliséget én rendkívül módon szerettem, tehát hétvégén nagyon sokat jártunk túrázni. Édesanyám, amikor oda költöztünk, megcsinálták a cserkészetet Nagymaroson, úgyhogy mi a cserkészekkel rendkívül sokat, tehát nagy hétköznap iskola és sport, hétvégén meg kirándulás nagyjából, ez vasárnap meg mise, tehát nagyon egyszerű volt az életem, semmi bonyolult nem volt benne, de rendkívül élveztem, és szóval tényleg ez a természethez való közelséget, az, hogy a természetben élek, az nekem tényleg annyira természetes volt, és egyébként a sport mellett még ez a másik, ami hiányzik, de most már, ahogy a gyerekeink is nagyobbak, már úgy látom, hogy bennük is van fogékonyság, hogy akkor menjünk erdőbe, főként, hogy menjünk föl valami hegynek a tetejére, mert akkor úgy az ember azt érzi, hogy akkor mégiscsak tett valamit, és onnan lenézni akkor jó, még hogy fölmenni nehéz is. Középiskolában esetleg volt-e valamilyen emlékezetes buli, amire mondjuk szívesen emlékszik, vagy megpróbálná kitörölni a múltból, és amiatt imádkozik, hogy valamelyik ellenzéki újságíró valamilyen kép vagy hangnyomot talán. Nagyon jó osztályközösségünk volt, éppen múlt hét pénteken voltam focizni, az egyik osztálytársam szervez ilyen öreg diákoknak focit, és azt látom, hogy ahol az osztályközösség jó volt, ott onnan mai napig éppen idén volt a 20 éves érettségi találkozónk, szóval a mi osztályunkból ott vannak ezen a öreg diák focin 6-an, 7-en, és akkor még egy-két ilyen osztály van, ahol 3-an, 4-en, szóval mi osztályunk az tényleg egy összetartó közösség volt. Nagyon abból a szempontból is nagyon jó volt, hogy úgy nagyon sokféle fiatal gyerek verődött ott össze, szóval ugye magunk fajta ilyen falusi középosztálybeliek, voltak nagyon sokan, akik nem vettek fel a budapesti piaristákhoz, vagy nem akartak oda menni, ezért kijöttek Vácra, aztán voltak ilyen elsőgenerációs értelmiségiek szülői, vagy becsületes parasztembereknek a gyerekei, szóval nagyon sok félék voltunk, és ez nagyon jó volt, mert tényleg az ember a történetek, családi élményeken keresztül így belelátott tulajdonképpen mindenkinek az életébe, szóval egy jó osztályközösség volt. Hát voltak kisebb csibészségek, igen. És inkább ne beszéljünk róla, vagy? Hát, szerintem ez sem különösebben olyan váratlan, de osztálykiránduláson Pécsen voltunk, tehát harmadikban,
És akkor még nem tudtuk, hogy Szégyen osztályfőnökünknek akkor le kell adnia bennünket harmadik év végén, de akkor vele voltunk Pécsett, és hát akkor már gondoltuk, hogy elég nagyok vagyunk ahhoz, hogy akkor kiengedjen bennünket a városba, a városba. Hát úgy estére. Estére. Nem, hát szorosabb ismeretséget kötöttünk mindenféle jó ilyen villányi borokkal, és akkor nagyon taktikusan a piarista tanárunkkal, az, amikor jöttünk vissza, akkor úgy fogadott bennünket, hogy beállt így az ajtóba, úgyhogy csak mellette lehetett elmenni, de így oldalazva, ilyen deszkásan. És nem tudott az ember úgy elmenni mellette, hogy ne leheljen rá. Bilágos. Úgyhogy szépen megvolt az ilyen alkoholszonda, ilyen biológiai alkoholszondaként funkcionált az osztályfőnökünk. És lett retorzió mondjuk? És hát utána volt ilyen, igen, összehívta az osztályt egy nagy tornateremben. Közbelépés. És hát elkezdte adni nekünk a lelki fröccsöt, és akkor az egyik nagyon jó barátom, osztálytársam megszólt, hogy bocsánat, tanárok, kimehetek, nagyon rosszul vagyok. Odáig tartott a komoly, mert nyilvánvalóan nagyon nagy élmény volt. Osztályfőnökünk talán kevésbé, de megpróbáltam megtartani a komolyságot, de nehezen. Hát másik élmény az, talán nem is tudom, hogy ez második, nem, lehet, hogy ez már a legvégén volt a negyedikben, hogy péntekig tartott a tanítás, és tulajdonképpen szerdán már úgy éreztük, hogy már vége van itt nagyon az iskolán, és mi csütörtökön úgy gondoltuk, hogy nem menjünk be iskolába, hanem lemegyünk a Váci strandra. És akkor még nem volt mobiltelefon, meg semmi ilyesmi, és hát úgy... De szép idők voltak ezek. Nagyon jó idők voltak, bár a szülők számára nem biztos, és föltűnt az osztályfőnökünknek, hogy öt gyerek, akik így általában együtt szoktak mozogni, az hiányzik. És, ez egy komoly létszám, tehát ezt nehéz nem észrevenni. És így én arra emlékszem, hogy 11 órakor a strand berájtam, hogy jöttek rá, hogy mi éppen a strandra lógtunk ki, ezt nem tudom, de édesanyám megjelent a strandon. Teljesen rémült feje, hogy jaj, végre megvannak ezek a gyerekek. De azt hiszem megúsztuk ezt is valami osztályfőnökintővel. Később aztán... Ötös Lóránt, tudományegyetem tanárképző kara. Azt nem tudom, hogy ez például, amikor a tanárképzőre járt, vagy igen, tehát ott milyen szak volt az, ami igazából érdekelte, pontosabban voltak ezzel kapcsolatban terve, hogy elhelyezkedik aztán később tanárként, és mit tanított volna? És az a sors furcsa iróniája, hogy ugye én nagyon szerettem sportolni, tényleg mindenem az volt, és akkor én elhatároztam, amikor már úgy negyedik körül voltam a gimnázium, hogy én sportmenedzser leszek. És édesanyjáméknak az egyik barátja mondta, hogy neki van egy olyan ismerőse, aki sportmenedzserkedik, és hogy összehoz vele és beszélgessek vele. Na most az a érdekes a sztoriban, előre lelőjem a point, hogy ő a jelenlegi sógorom, tehát a feleségem, akit még akkor egyáltalán nem ismertem, az ő testvére volt, tehát hogy tulajdonképpen a feleségemet később ismertem meg, mint a leendő sógoromat. És akkor vele leültünk, és ő mondta, hogy hát sportmenedzserkedés az egy nagyon jó dolog, de hogy azért mégiscsak valami alapképzést végezzek el. És akkor ezért gondoltam, a történelem mindig is érdekelt, igazából a gimnáziumban az érdekelt leginkább. És annak is egyébként úgy később jöttem rá, hogy az eszmetörténet érdekelt leginkább, tehát hogy a bizonyos eszmék, ideológiák, azok hogyan befolyásolják a történelmet, meg a dolgoknak a folyását, és akkor így kerültem a tanári szakra, aztán a sportmenedzser az elmaradt, az már utána nem lett, mert magával ragadott a közélet 2002-ben. Én 2000-től jártam az eltérés, ugye 2002-ben hát ott voltam a Kossuth téren is, a TF-en is, és hát egyszerűen nagyon sokunknak, nekem is az volt a politikai alapélményem, hogy egy ilyen kormányzás után, ami akkor volt, hogy ezek után mégsem nyert a jobb oldal, azt én egyszerűen nem tudtam földolgozni, és azt mondtam, hogy valamit tennünk kell, valamit tennem kell, és akkor kezdtem el aktívabban foglalkozni közélettel, ami nyilván a családból is jött, mert édesanyám konkrétan kitelepítésben született, de őket kitelepítették Budapestről, egy vályokházban laktak, úgyhogy édesanyám azóta fél az egerektől, mert folyamatosan járkáltak az egerek kibe. A
apai oldalról sem voltak túl kegyesek a kommunisták a családdal, úgyhogy én ebben nevelkedtem bele. Egyrészt az, hogy ha 4-5 évesen kérdezte, hogy milyen emlékeim vannak, a másik emlékem amellett, hogy mentem a hóba, hogy én már 4-5 éves koromban odaültem mindig az apám mellé, és néztük a híradót. Fogalmam sem volt, hogy mi volt benne, de az, hogy ez fontos dolog, és ezt nézni kell, az meg volt, és én mindig szépen kora esti órákban odaültem el, és akkor néztem a híradót. Fogalmam sem volt, hogy ott miről beszélnek, de tudtam, hogy valami fontos dolgokról beszélnek. Szóval nálunk a közéletről való beszélgetés, és egyébként a kommunistáknak a szidása, az igen, az mindennapos program volt, úgyhogy, meg hát édesanyám egy ilyen keresztény közösségben mindig aktív volt, tehát az ilyen közösségért való tenni akarás, az valószínűleg átöröklődött édesanyámtól tőlem is, és akkor kettő találkozott ez 2002-ben, és azt mondtam, hogy kommunisták ellen valamit most már tennünk kell, közösséget kell szervezni, és akkor így kezdtem el én is az ifjúsági keresztény demokrata szövetségben, KDNP ifjúsági szervezetében tevékenykedni. Picit előre szaladtunk, és közben elfelejtettem föltenni azt a nagyon fontos kérdést, hogy ha már itt belenyaltunk egy picit azba, hogy is került közel a politikához, hogy milyen régóta van jelen az életében, hogy például ebben a középiskolai időszakában mennyire volt homogén mondjuk politikailag az osztály, voltak-e viták, vagy pedig nagyon egyivású volt a közösség, a csapat? Hát szerintem a középiskolában annyira ezekről nem beszéltünk, de szerintem azért, mert akkor ugye egy egyházi iskolában egészen nyilvánvaló volt, hogy aki keresztény ember, az egyszerűen kommunistákkal nem kokettálhat. Tehát szerintem ezért ez még beszéd téma sem volt. Igen, meg egyszerűen az én szüleimnek a baráti köre, az a közösség, amelyben én fölnőttem, ott egyszerűen azért nem volt ez kérdés, mert teljesen világos volt, hogy mindenki hol áll, tehát hogy a polgári keresztény oldalt támogatja, ezért nagyon vita ebben nem is volt. 2002 után kezdett el mindenki ebben aktívan foglalkozni, hogy én is. 2002, ez a bizonyos sok, nagyon sok mindenkinek ez volt a sok. Mikor lépett be például a Fideszbe, illetve előtte, ha gyorsan puskázok, az Ifjúsági Keresztény Demokrata Szövetség tagja hánytól is? 2000? Ott rögtön utána, sőt, még lehet, hogy talán már előtte, de ott a 2002 környékén kezdtem el ott munkálkodni, itt volt egy nagyon jó. De a 2002-es sok hatására gondolta azt, hogy a politikában ilyen erősebben igyekszik részt venni, segíteni esetleg? Hát igazából én azt nem tudtam, hogy én a politikával, közélettel fogok foglalkozni, aztán meg végképp nem reméltem, hogy egyszer majd a hazámért fog dolgozni, tehát az szóval minden nap, amikor az ember bemegy a parlamentbe, az annyira óriási egy megtiszteltetés, és érzi a súlyát, hogy ennek az 1000 éves múlttal rendelkező Magyarországnak most ő az országgyűlési képviselő, és azért dolgozhat, tehát az rendkívül felemelő érzés, de én ezt akkor nem tudtam biztosan, egy dologban voltam biztos, hogy tennünk kell azért, hogy az a kormányzás, ami 98 és 2002 között volt, amit akkor megéltünk, tényleg azt a büszkeséget, amit minden magyar akkor megélt, hogy végre fölemelhetjük a fejünket, és nem kell szégyellünk azt, hogy magyarok vagyunk. Na, hogy én ezt még egyszer meg szeretném élni, hogy büszke lehessek a saját hazámra. És hogy ezért nekem mit kell tennem, az úgy éppen akkor alakult, és mindent megtettünk. Ha kell, akkor kampányoltunk, plakátoltunk, mindent csináltunk, teljesen önkéntes alapon, de azok szép idők voltak. Nagyon szép idők voltak, és az egyébként egy valódi közösséget kovácsolt a mi politikai közösségünkből. Szerintem nagyon sok mindenkinél szép idő volt, aztán utána 2006-ban meg ez a szép időszak egy picit talán kevésbé lett szép, mert hogy azt hiszem sokan láttuk azt, hogy most tenni kell, hogy meg kell győznünk az embereket arról, hogy itt valami nagyon nincs rendben, és aztán kaptunk egyfajta bizonyítékot arra, hogy mi történik, amikor Gyurcsányék átveszik az irányítást, és végig hazudják a kampányt, és hazugsággal nyerik meg, ahogy tetszik a választás, aztán meg úgy jött 17-e, 23-a, ott volt ezeken a megemlékezéseken? Találkozott test közelből? Hát a lovas roham az éppen ott rohantam mellettem, tehát körülbelül 5 méterre. Ez a 23-a jött az Astoria? Október 23-a, igen, Astoria, én ott a Dohány utca és a körútnak a sarkán álltam, épp tényleg mondom, 5 méterre futottak el mellettem a lovak, tehát nagyon kevés hia volt, hogy én is belekerüljek ebbe. Hát az egészen
elképesztő volt. Adja magát a kérdés, hogy igen, akkor mit érzed, de most például, amikor Gyurcsány Ferenc beszélget arról különböző helyeken, fiatalok között például, akik esetleg nem éltek, akkor nem éltek, élni éltek, de nem tapasztalták meg test közelből, hogy milyen is a gyurcsányi erőszak, és fiatal bloggerekkel segítségével vagy statisztálása mellett próbálja kimosni a szennyesét, akkor mit szokott érezni? Hát az, hogy van még feladatom. Az, hogy egyszerűen el kell mondanunk, tehát, hogy a politikában nem csak az a feladat, hogy elmondjuk, hogy mi mit miért csinálunk, az is egy nagyon fontos feladat, hogy lássák az emberek, hogy mi miben hiszünk és miért dolgozunk, miért harcolunk Brüsszellel, miért harcolunk a baloldala, de azt is el kell mondanunk, hogy kik azok, akik velünk szembe állnak. Mert nyilvánvalóan ők a szebbik orcájukat szeretnék a választópolgárnak megmutatni, nekünk meg az a feladatunk, ha tetszik, ha nem, hogy elmondjuk, hogy kik is ők valójában. Ki Gyurcsány Ferenc, ki Gyurcsányné Dobrev Klára, ki apró Antal, apró Piroska, és én értem, hogy például Dobrev Klára nem tehet arról, hogy ki az édesanyja, meg ki az édesapja, de azt gondolom arról már tehet, hogyha tudja, hogy egy kommunista nagyapával rendelkezik, aki egyébként elnyomta az 56-os forradalmat, az nem akar Magyarország közéletének részévé válni, hanem inkább csöndben marad, ezt tudomásul veszi, és éli az életét. De így, hogy ők felhangon hirdetik a demokráciát, ilyen családi háttérrel, és ráadásul ilyen gazdasági háttérrel, mindannyian tudjuk, hogy a kommunizmusból fakadó kapcsolatrendszernek köszönhetően gazdagodtak meg, és utána ők papolnak nekünk jogállamiságról, meg Európai Egyesült Államokról, az emberben mindig fölmegy a pumpa, akárhányszor is hallgatja őket a parlamentbe. Azt gondolom, hogy ez nem megengedhető ilyen embereknek a magyar közéletben, akik lovasrohamot vezényelnek, szemeket lőnek ki, nincs helye. Én nagyon remélem, hogy 22-ben ezt a magyar emberek is be fogják látni, és elküldik oda őket, ahova valók. És most aztán tényleg nagyon-nagyon lazábra fogjuk venni, kicsit viccesebb helyzetekbe fogjuk sodortatni Hollik Istvánt, ugyanis jön a játék. Amikor is különböző politikusoknak, vagy közéleti szereplőknek a hangját fogjuk bejátszani, akiket föl kéne ismerni, de most lesz egy rendhagyó, egy új feladat. Mi volt az Összödi beszéd utolsó mondata? Nagyon sokat szoktuk idézni. Rengetegszer. Igen, és a klasszikusokat, azokat csak pontosan szabad idézni. Azt hiszem, hogy az volt, hogy kell még valamit mondanom, Ildikó? István, nem kell többet mondani, illetve még arra kéne válaszolni, hogy a következő bejátszást az egészen pontosan kitrejt. A Soros Egyetem mai nyilatkozatával kapcsolatban szeretnénk leszögezni, hogy mindenki számára nyilvánvaló az, hogy a Soros Egyetem úgy megy, hogy marad, hiszen számos képzést továbbra is Budapesten tart. Éppen ezért ez az egész ügy nem más, mint egy Soros-féle politikai blöff, amivel a kormány nem kíván foglalkozni. No, ki lesz ez? Hát ez, azt hiszem, hogy én lesz. Ez bizony. Ezután biztos, hogy a 444 megszámolta pontosan, hányszor hangzott el a Soros. Ez az egész ügy nem más, mint egy Soros-féle politikai blöff, amivel a kormány nem kíván foglalkozni. Lehet ezzel itt hitegetni sok mindent, de szerintem, amikor utána mindig arra kerül a kérdés, hogy akkor a következő választásnak hogyan kell nekifutni, akkor azért arra kell berendezkedni, hogy ez a választási eredmény, ez majd szépen összezárja őket. Ez Farkasörzs barátom lesz. Így van. Ez a választási eredmény, ez majd szépen összezárja őket. 270 000 forint az átlagfizetés. 10%-os bérfelezés kaptak idén. Örülni kéne, hogy van luk a fenekükön. Nincs elbocsátás. Nem friss a dolog. Nem friss a dolog. Majdnem 12 évvel ezelőtti felvételt hallottunk. Aha. Szóvivőről van szó. Szolár domonk. Így van. Igen. 270 000 forint az átlagfizetés. 10%-os bérfelezés kaptak idén. Örülni kéne, hogy van luk a fenekükön. Nincs elbocsátás.
őszintén hiszek abban, és azért őszintén mondom önöknek, meg lesz az eredménye. Ha egy programot most következetesen és politikai vitáktól megvédve lesz képes végigcsinálni Magyarország, akkor nem csak a nagyobb bajt előzhetjük meg, de új távlatokat is nyithatunk az ország számára. A szakértő válságkezelő Bajnai Gordon hallottuk, aki mindez érte, csak a válságkezeléshez nem. Őszintén hiszek abban, és azért őszintén mondom önöknek, meg lesz az eredménye. Legközelebb egy újabb főhőssel várjuk Önöket. Viszlát!